A nagymúltú szentesi Árpád Agrár Zrt. Nem csak hazánkban, hanem Európa más tájain is ismertté vált az elmúlt több mint fél évszázad alatt. Még ha a vállalat neve nem is mindenki számára ismert, termékeit egészen biztosan fogyasztotta már, legyen szó paprikáról, paradicsomról, uborkáról, igazi finom magyar kenyérről vagy friss házi tejről. És a vállalat vezetőinek filozófiája szerint a sor náluk soha nem ér véget, mert hiszen ültetnek, termelnek, tenyésztenek és fejlesztenek. Bátrak, összetartóak, és még a kockázatok viselésétől sem riadnak vissza. Az Árpád Agrár Zrt. Elnök vezérigazgatója, dr. Csikai Miklós mindig úgy fogalmaz, a nemzeti és a helyi adottságainkra épülő gazdaságfejlesztés az egyetlen út, amely megtarthat és előre vihet. Őszinte tisztelettel és barátsággal köszöntöm Önöket a szentesi Árpád Agrár Zrt. Tulajdonosai, munkatársai nevében. Csikai Miklósnak hívnak, annak a gazdaságnak lehetek a vezetője, immár lassan negyedszázada, amelyiket az itteni térségbeli kertészek alakították 1960-ban. Abból az összefogásból, amit ha nem ők tesznek, akkor az akkori kor rájuk kényszeríti. Ebből az összefogásból alakult ki az a valós szövetkezés, az itteni kertészek valós szövetkezete egy teljesen más világban, amire mai késői utódok is büszkék lehetünk. 40 évig szövetkezeti keretben, az utolsó 14 évben már részvénytársasági keretek között dolgozunk. Büszkén mondom, ma is több mint 500 munkatársammal. Örülünk annak, hogy a vidéknek Isten áldotta helyén, ahol a napfény, a folyóvíz, a lábunk alatt lévő termálvíz és a termőtalaj lehetőséget ad arra, hogy élelmiszert állítsunk elő, a legszélesebb körben, valóban mai szlogen szerint a termőföldtől az asztalig olyan termékekért tudunk dolgozni, amit nyugodt szívvel ajánlhatunk nem csak távoli vevőknek, hanem családunk minden tagjának, a kisunokától a nagymamáig. Az Árpád cégcsoport kertészete Magyarország egyik legnagyobb zöldséghajtató vállalkozása. Kezdetben szabadföldi és melegágyi termesztés folyt, majd a 60-as évek végétől kezdetét vette üvegházak és fóliasátrak építése, amelyeknek az olajipari próbafúrások során talált termálvíz adott igazán lendületet. Jelenleg az Árpád Agrár Zrt. Mellett a kertészeti ágazathoz az Árpád Masterplant Kft. És a Szentesi Paradicsom Kft. Vállalkozások tartoznak. Az összesen 36 hektárnyi termesztőberendezés fűtőenergia igényét 20 termálkút biztosítja. A Szent Lászlói telep a hozzá kapcsolódó fóliás magánkertészetekkel együtt Európa legnagyobb, kizárólag termálvízzel fűtött kertészeti egysége a maga 45 hektáros termesztőfelületével. Legjelentősebb termékek közé tartoznak a paprikafélék, töltenivaló fehér, csípős és kaliforniai paprika, illetve a paradicsom, ebből is kizárólag a fürtös típust termesztik mintegy 10 hektáron. A paprikaféléket több mint 21 hektáron termesztik. A már látványában is szemet gyönyörködtető fürtös paradicsom termesztés több mint fele a legkorszerűbb technikai és technológiai háttérrel zajlik. A paprikán és a paradicsomon kívül, igaz még csak kisebb mennyiségben, mintegy 1,2 hektáron kígyóuborkát is hajtatnak. Az elmúlt évek beruházásainak köszönhetően új, nagy légterű, klímavezérelt üvegházak épültek, ilyen például a több mint 21 000 négyzetméteres új palánta nevelő üvegház és az ehhez kapcsolódó hőközpont is. Ez utóbbira szükség is volt, hiszen a több mint 20 éves vezérlőegység és maga a hőközpont is mondhatni elfáradt. A korábbi 100 köbméteres termálvíz tározó tartály helyett egy 750 köbméteres, korszerű, szigetelt tartály épült, amely a kutak hozamának optimalizálásával napi szinten képes áthidalni a drasztikusan változó nappali éjszakai termálvíz felhasználás völgycsúcs időszakait.
A nagy légterű üvegház a legkorszerűbb technológiákkal épült, szabályozható fűtésrendszerrel, légmentesen záródó nyílászárókkal, a tetőn elhelyezett energiaernyővel pedig a hőveszteség mintegy 70%-kal csökken. A mostanra elavult rendszerekhez képest a teljes energia megtakarítás aránya mintegy 45%. Az előállított termékek szinte semmilyen környezeti terhelést nem okoznak, mivel a termálvizes fűtés az egyik legkörnyezetkímélőbb megoldás, amiben Magyarországnak világviszonylatban is kivételes adottságai vannak. Jó példa erre a 3,6 hektáron megépült 2 vadonatúj üvegház is, amelyekben a technológiai újítások is igen nagy hangsúlyt kaptak. Itt már a paradicsompalánták elemükben vannak, hiszen minden a gyors és egészséges növekedésüket szolgálja. Az új fejlesztések méltán tükrözik, hogy az Árpád cégcsoport vezetői követik elődeik példáját, biztatják kertészeiket, szakembereiket az összefogásra, amelynek eredménye ezúttal is kézzelfogható. A zöldségtermesztésben igen fontos szerepet kap a növényvédelem, amelyet 2 évtizede biológiai növényvédelemre alapoznak, amellyel kizárhatóak az egészségre ártalmas kockázatok is. Az alapos és tudatos termelés lehetővé teszi, hogy például a fehér paprika egész évben a polcokra és a fogyasztók asztalára kerüljön. De éves szinten csupán 1-2 hónap kihagyással a paradicsomból is csemegézni lehet, amelynek illata már jó messziről érezhető, hiszen a tövén érik meg, és nem a sok ezer kilométeres utazás során. A szentesi délkertész tész tevékenységére alapozva történik az értékesítés, amelynek az Árpád Agrár Zrt. Nem csak alapítója, hanem legnagyobb beszállítója is. Az Árpád cégcsoportnál a különböző üzletágak között megtalálható a palántanevelés is, amely meghatározó szereppel bír, hiszen a saját palánta igény mellett már több évtizede más hazai és határainkon túli kertészetek részére is vállalják a kiváló minőségű palánták előállítását. A korai palánták zavartalan és tökéletes fejlődése érdekében 3,6 hektáron pótmegvilágítást is alkalmaznak, és vállalják az oltott palánták előállítását is. A különböző tevékenységek eredményessége a sok éves tapasztalattal és szakmai tudással is rendelkező szakembereknek köszönhető. Az Árpád Agrár Zrt. Által megművelt termőföldek összterülete 4751 hektár, amelyeken búza, kukorica, árpa, napraforgó, szója, lucerna, cirok és füves hereterem. A kenyeret adó föld értéke és megbecsülése, ha valahol, akkor itt tetten érhető. Az itt élők és gazdálkodók örömüket lelik a vetésben, az aratásban, és azokban a terményekben, amelyekből sokak asztalára éltető erő kerül. A vállalat tiszta és egészséges élelmiszer előállítás iránti elkötelezettségét számos beruházás is megerősíti. Ilyen a nemrégiben felépített és az ország első új generációs, teljesen termálvízfűtéssel működő terményszárító berendezése is, amelynek teljesítménye 20 tonna per óra. A hővisszaforgatásos szárító-berendezés amellett, hogy maximálisan biztosítja a termény higiéniáját, energiatakarékos is. A jó minőségű áru a jó alapanyag gazdálkodással kezdődik, és az is elhihető, hogy az itt szárított gabonából készül a legfinomabb magyar kenyér. A jó, finom kenyér friss házi tejjel az igazi. Az Árpád Agrár Zrt.-nél mindkettőből van bőven. A vállalaton belül a szarvasmarhatartásnak is hagyományai vannak már a 60-as évek elejétől. A jelenlegi állomány 1200 darab Holstein Fries szarvasmarha, ebből 550 darab tehén. Évente 4,5 millió kilogramm extra minőségű tejet termelnek, 4,16% tejzsír és 3,58% tejfehérje beltartalommal. A megtermelt tej legnagyobb mennyiségét az Alföldi Tej Kft.-nek értékesítik, emellett saját boltjaikban is kapható a finom és friss tej. Az állatok tartásmódja kötetlen, elhelyezésük mélyalmos, pihenődombos istállókban. A több mint 12 hektáros területen folyamatosak a fejlesztések. 2006-ban 3 darab fedett szénatároló, 2011-ben 2900 négyzetméter almostrágya és 8000 négyzetméter hígtrágya tároló épült. A 2013-as beruházás mindközül talán az egyik legizgalmasabb, amely nem más, mint egy 2x16 állásos bomatik fejőház. A fejőház berendezései, térszűkítő kapu,
kehelyleemelő automatika, egyedi tejmérő beépített vezetőképességérzékelővel, nyakba szerelt kombinált állatazonosító egység, tehénazonosító antenna, válogatókapu, automata patafüröztő berendezés, 18 000 literes tejhűtő hővisszanyerő bojlerrel, kiegészítve egy fertőtlenítő visszamosó rendszerrel is. Az állatok napi tejtermelése, mozgásaktivitása a személyi számítógépen a Smart Diary program segítségével követhető nyomon. Az Árpád Agrár Zrt-nél minden megtalálható, amit egy háztartás, egy konyha az asztalra kívánhat. A tiszta, friss, egészséges élelmiszer, az ivóvíz az emberiség lételemét és fennmaradását jelenti. Hosszú távon ezek előállításában vállal az Árpád Agrár Zrt. Szerepet és felelősséget, azzal az elhivatottsággal és szándékkal, hogy a kiváló áru termelése mellett folyamatosan növelje a foglalkoztatottak számát, és hozzájáruljon egy társadalom szociális és gazdasági fejlődéséhez. Bízom abban, hogy a látottak meggyőzték önöket is arról, hogy nem a tegnap és a ma szűk megélhetéséért, hanem minden nap a jövőért is dolgozunk. Fejlesztéseink, gazdasági egységünk minden területén ezt a célt szolgálták és szolgálják ma is. Talán az a példa, ami előtt állok, összevethető ezzel, a fiatal palánta a hátunk mögött, az épülő üvegházak, a késztermékek, minden a jövőről szól. Őszintén köszönöm idejüket, figyelmüket, amellyel megtisztelték egy vidéki gazdaság mindennapjait. Viszontlátásra, partnerként, barátként várjuk Önöket sok szeretettel és mindig nyitott szívvel itt a Tisza partján.